Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Akik régebb óta nézik a csatornát, azoknak biztosan ismerősen cseng az Artisan neve. Ma a japán cég két egérpadját, illetve egy ponttalpkészletét fogjuk megnézni. A termékeket ezúttal az Afterons biztosította, de amondó vagyok, hogy nézzük is, hogy mi volt a csomagban. Kezdjük a két egérpaddal. A csomagolás ezúttal is változatlan, felül egy matrica található, amin a termék leírása olvasható. Ahogy azt láthatjátok, ma egy Hien és egy Zero padot nézzünk meg. Hátul a szokásos módon bonthatóak fel ezek a csomagolások, és ahogy azt láthatjátok, az Artisan padok továbbra sem feltekerve érkeznek. A korábbi Artisan egérpad tesztekben mindig az X-Soft változatot használtam, most viszont soft padokkal lesz dolgunk. A padok alján ezúttal is megtalálható a cég jól ismert poliuretán alapú habrétege, azonban a soft változatokban ez a réteg valamivel vékonyabb lesz. Ennek köszönhetően a pad kissé merevebb, ugyanakkor stabilabb érzetet ad, miközben továbbra is megmarad a habréteg által biztosított puhaság. Az X-Soft változathoz képest viszont az egértalpai sokkal kevésbé tudnak belesüppedni ezekbe a padokba, így használat közben is határozottabb, kiszámíthatóbb érzetet kapunk. Elsőnek a Ten Zero-t fogjuk megnézni, ahogy azt a neve is mutatja, ez az Artisan Zero családjába tartozik, így egy kontrollorientált, precíz egérpadról van szó. A felülete kellemesen texturált, ami megfelelő kontrollt biztosít az egér mozgatása közben, miközben nem érződik az túl durvának. Ezáltal szerintem kifejezetten jó választás lehet például Valoranthoz és Counter-Strike 2-höz, ahol a precíz célzás és a kontrollált egérmozgás különösen fontos. A Ten Zero egyik legszembetűnőbb különlegessége természetesen a megjelenése. A hagyományos fekete helyett egy élénk piros színt kapott, a jobb alsó sarokban pedig TENS aláírása is megtalálható. TENS ugye a Valorant e-sport egyik ismert játékosa, így ez a pad elsősorban azok számára lehet érdekes, akik egy különlegesebb megjelenésű Artisan Zero-t keresnek. A következő padunk a Navy Blue Hien, ami már egy teljesen más karaktert képvisel, mint a Zero. A Hien felülete jóval nyersebb és érdesebb tapintású, ami elsőre talán meglepő lehet, hiszen ennek ellenére ez lesz a gyorsabb pad. Az egér könnyen és gyorsan mozog rajta, miközben a mozgások még megfelelően kontrollálhatók maradnak. Emiatt szerintem elsősorban a gyorsabb, dinamikus játékokhoz lehet jó választás, például az Apex Legendhez vagy az Overwatch 2-höz. A mostani változat különlegessége természetesen a Navy Blue szín, ami egy sötét, elegáns árnyalat, de a megszokott fekete helyett mégis egy kis egyediséget visz majd a setupunkba. Ha tehát valaki a Hien gyorsaságát szeretné, de egy különlegesebb megjelenésű padot keres, ez a Navy Blue változat szerintem nagyon jól mutat majd az asztalon. Az Artisan pár hónapja elérkezettnek látta az időt, hogy az egérpadjaihoz a saját fejlesztésű ponttalpjait is piacra dobja. A cél természetesen az, hogy mindenki a saját egerének a mozgását a lehető legjobban testre tudja szabni. Ma a Mizugumo P8-at fogjuk megnézni, ami egy POM anyagból készült, 8 mm átmérőjű és körülbelül 0,8 mm vastag ponttalp. A különlegességét a multicurve kialakítás adja, nem csak a talp szélei, hanem maga a csúszófelület is ívelt. Ennek köszönhetően a gyártó szerint csökken a különböző irányú mozgásokból adódó surlódáskülönbség, így egyenletesebb és kiszámíthatóbb mozgást kapunk. A POM anyag ráadásul könnyű siklást és jó kópásállóságot biztosít, így kíváncsian vártam, hogy mit is tudnak ezek a gyakorlatban. Egy hét tesztelés után az alábbi megállapításokra jutottam. Az első és talán legfontosabb dolog, amit már rögtön érezni lehetett, hogy a Mizugumo P8 nagyon szépen és egyenletesen csúszik. A lekerekített széleknek és a multicurve kialakításnak köszönhetően mozgatás közben nem éreztem, hogy a talpak úgymond beleakadnának a felületbe, a glide pedig kifejezetten sima és kiszámítható volt. Ami számomra még érdekesebb, hogy a ponttalpak használatával még jobban kijön a két Artisan pad közötti különbség. Ugyanaz az egér, ugyanazok a talpak, és mégis teljesen más érzetet kapunk a Zero és a Hien alatt, ahogy azt ugye elvárná az ember. Így a talpak nem eltakarják a padok karakterét, hanem szerintem inkább segítik megmutatni, kiemelni azt.
A cég szerint az általuk használt pomanyag a kopással szemben is ellenállóbb, így ha ez a gyakorlatban is igaz, akkor ezeket nem feltétlenül egy rövid távú kiegészítőként érdemes nézni, hanem akár hosszabb távú befektetésként érdemes kezelni. Persze néhány napos használat után nem fogom itt azt kijelenteni, hogy ezek a világ legtartósabb egértalpai, de az eddigi tapasztalataim alapján a glide-jukkal és a konzisztenciájukkal egyértelműen elégedett vagyok. A ponttalpak további előnye, hogy nem egyetlen nagy talpfelülethez vagyunk kötve. Mi dönthetjük el, hogy az egér alján hova és mennyi pont kerüljön, így az egér mozgását is a saját igényeinkhez tudjuk majd igazítani. És ezzel el is érkeztünk a mai Artisan bemutató végére. Azt hiszem, azt nyugodtan kijelenthetjük, hogy a két egérpad, illetve ez a Mizugumo P8-as ponttalpkészlet egy igazán érdekes eleme lehet az otthoni setupnak, főleg ha egy kicsit szeretnénk finom hangolni az egér mozgását. Ezek a termékek az ország számos boltjában megvásárolhatóak, de hogyha az Afterhours-nál vásároltak, akkor ne felejtsétek el használni a kedvezményt biztosító kódomat, a részleteket megtaláljátok a videó leírásába. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett a videó, ha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, találkozunk legközelebb is, sziasztok!